Na, van nálunk egy 2020-as Volkswagen Tiguan, gyönyörű, szinte új autó, DSG mechatronika hibával. A dolog érdekessége az, hogy az autót behozták azzal, hogy hibás, nincsenek páratlan fokozatok. Egyes autóknál egyébként páros fokozatok tűnnek el, de a hiba rapszódikus. Per pillanat az autó konkrétan hibátlanul működik. Nincs hiba visszajelzés, leszámítva a motor, a diagnosztika lámpát. És ha rámegyünk a váltó elektronikára, akkor azt írja ki, hogy tengely-kapcsoló helyzetjeladó elektromos hiba. Be is írja egyébként, hogy szórványos. Na most ez a hiba ilyenkor törölhető. A dolog érdekesség, hogy nem is írja vissza, és eltűnik a hiba visszajelzés, az autó innentől kezdve ismételten órákig vagy napokig használható mindenféle tünet nélkül. Na, ezt a hibát szeretnénk most reprodukálni, és bemutatni, hogy ilyenkor hogy viselkedik az autó, és hogy mit érdemes csinálni. Na, pár óra a járatás után előjött a hiba. Megmondom, hogy ilyenkor miket tapasztal az ember. Ugye először is a műszerfalon látszik, hogy ott a kis háromszögjelző hiba van, és végre van hiba visszajelzésünk is, itt a központi kijelzőn. Azt mondja, hogy sebességváltó vészüzemben tovább haladás lehetséges. Megnéztük itt a diagnosztikát, itt ismételten bedob ugye hiba üzeneteket, most ezt a P175D-t, ugye nem kíván nyitás, illetve P081000, ez némileg eltér az előzőkben kapott hibaüzenetektől, de ezek is egyértelműen a mechatronikának a hibájára utalnak, és akkor be is mutatjuk, hogy ilyenkor mit csinál az autó. Jó, akkor induljunk el. Ugye továbbhaladás lehetséges, akkor miért is indulunk, tehát van hátramenet. Egyébként ez azért érdekes, mert ugye, hogyha a páratlan fokozatok tűnnek el, ugye az 1, 3, 5, 7, ugye az van most, ugye jól mondom, azok tűntek el most. Igen. Na most ilyenkor ugye maradt a hátramenet, meg a 2, 4, 6. Hogyha a másik kuplunggal kapcsolatos mechanizmus romlik el, ugye, ami a hátramenetért, meg a 2, 4, 6 felelős, akkor konkrétan nincs hátramenet az autón, ami egy picit érdekesebb. Na most annyit látunk, hogy nagyon jó kitalálta ezt a Volkswagen, hogy konkrétan az autó hibás, és egészen jól használható. Jó, tehát 2, 4, 6, ez a 3 sebességünk van, gyakorlatilag rántás nélkül gyönyörűen vált. Hogyha valaki nem annyira ért az autókhoz, még lehet azt gondolni, hogy az autónak semmi olyan nincsen, csak valamiféle nem annyira fontos hibát ír ki. Hát sebességváltó vészüzemben ezt mindenképpen érdemes megcsináltatni. Jó, tehát azt akarom csak mondani, hogy ezzel el lehet menni egy szervizben, nem kell trélert hívni, de nem arra van, hogy az autót így használjuk. Aha, érezni a visszaváltáson is egyébként, hogy nem egészséges. Egyébként rángatni egyáltalán nem rángat, tehát viszonylag jól működik még ebben az üzemmódban is. Aha, gyönyörűen látszódik ugye, hogy D4, abból ugye D2 lesz, nem D3. Egyértelműen csak ezeket a páros fokozatokat váltja. Jó, összegezve tovább lehet haladni, de mindenképpen muszáj megcsináltatni. Szép napot kívánok!